hogy most ott hallgassak, de amúgy jó. Olyan bírom az OTL-es sávokat. Én nem ítélem el senkit. Megnézem a kezikegyet. Jaj! Oh mein Gott, oh mein Gott! Mi? Na melyiket hozzuk? Vannak bajok. És hát vannak bajok. Az a harci helyzet, hogy ebből semmelyik se jó. Nem, a csegi az jó amúgy. Ja, a csegit ezt hozom. Aha. Hol? Ja? Most ott jöttem a sok léleket. Azért még visszamálltak, ugye? Azért még visszamálltak. Aha. Sok vannak. I've been... Aha. Közel volt. Lehet a másik nem jön most. 11 másodpercen múlik most az életem. Is everyone wants... Mi? Mi? Nem mi? Mi? Bro hustler. Né. Oh, még jó, hogy működik a soft aim-em. Jézus úristen. Jézusom, még jó, hogy működik. A wallhackám sajnos most befutcsolt, nem baj. Na most endgame-be vagyunk, most koncentrálni kell. Soft aim-et kapcsolt ki. Olyan jó. Bocs, már tényleg annyira jó, annyira sokat fizettem, hogy már a kezeimben van. Tehát ezt már nem kapcsoltam ki, ez már benne van az artériáimba. Az artériáimba folyik a wallhack, a vénáimba folyik a soft aim. Nem tudok mit csinálni. Nem tudok mit csinálni, sajnálom. Tehát már tényleg a véremben van. Mondjuk fedezékem az nulla, szóval bármelyik pillanatban megdögölhetnék most. Hol a másik kettő? És hogy döglött meg foldam is be? 3-an élünk emberek. Bra. Ennyire meg van hallva az a játék. De nincsen software chat, persze nincsenek, ne software-ezzenek. Főleg nincs értelme. Kibannolnak, azt ezért. Aha. Nice. Olyan, az olyan. Ez egy AI. Jaj.
Mi a pöcsös? Ez még mindig a... Hol van? Hol vagy? Nem látom. Oh, megvan. Where is the blood? Ezen. Aha. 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 Trickshotter? Ekkora trickshot, tesó.